Azt gondolom, hogy a Telex egy olyan orgánum, amelyik egyébként nyíltan és vállaltan kormányellenes. Rogán Antalnak miniszteri meghallgatása volt a Parlament Gazdasági Bizottságának ülésén. A minisztert ezután a magyar média helyzetéről kérdeztük. Mielőtt megnéznétek a válaszait, iratkozzatok fel a csatornánkra. Szuverenitás témakörben szeretném kérdezni, ön szerint vannak olyan nagy országos elérésű médiumok, amelyek idegen érdeket szolgálnak? Mit jelent az, hogy idegen érdeket szolgálnak? Önök szokták ezt a terminológiát használni? Én azt tudom mondani, hogy biztosan vannak olyan médiumok, akik egyébként jelentős részben külföldi pénzekből élnek. Hogy miért ezt teszik, az az ő dolguk, és ilyenkor természetesen érdemes azt megnézni, hogy amit írnak, az esetleg egybevágja azoknak az érdekeivel, akiktől a pénzt kapják. De én ilyen merész állítást nem tennék. Ön szerint az, hogy mondjuk magyar médiumok Magyarországgal szövetséges, mondjuk Európai Uniós pályázatokon forrásokhoz jutnak ahhoz, hogy a munkájukat is tudják végezni akár hatékonyabban, az ön szerint problémás? Én azt tudom önnek mondani, és ezt még egyszer szeretném leszögezni, hogy én azt tartom problémásnak, ha a választások befolyásolására a választáson induló pártok, egyesületek vagy jelöltek érdekében külföldi pénzt használnak fel. Ezt problémásnak tartom, ezt a véleményemet itt a bizottságon is elmondtam, és szükségesnek látom, hogy ebben az ügyben ne egyszerűen csak általános törvényi tiltások legyenek, hanem kifejezetten BTK szigorítás is legyen. Értem, de a kérdése a válasz a médiumokkal kapcsolatban arra, mit mond? Hát azt, amit az előbbiekben elmondtam. Amennyiben a médiumok pártok érdekében használnak fel pénzt, az helytelen. Szerint fontos, hogy Magyarországon legyenek olyan médiumok, amelyek kritikusak a kormányzattal szemben, az önök politikájával szemben, mind az ellenzékével szemben, és feltesznek kérdéseket, és feltárnak olyan ügyeket, amelyek a magyar emberek érdekében fontos, a napvilágot lássanak? Én azt gondolom, hogy éppen elég ilyen médium van Magyarországon, úgyhogy nem kell nekem ezt se fontosnak, se nem fontosnak ítélni. Zavarja, hogy vannak ilyen médiumok? Miért zavarna? Azt gondolom, hogy ha vannak ilyen médiumok, akkor vannak ilyen médiumok. Vannak olyan médiumok, amelyek olyan értékeket osztanak, amikkel mi nem értünk egyet, és vannak olyan médiumok, amelyek inkább olyan értékeket osztanak, amikkel mi egyet értünk. Ilyen a világban, Magyarországon sajtószabadság van. Nekem inkább az a problémám, hogyha elmegyek tőlünk nyugatra, akkor azt látom, hogy ott csak egyféle médium létezik. Olyan médium, amelyik egyébként a liberális értékeket osztja. Olyan, amelyik a konzervatívokat, olyan nem nagy. Elég médiája van már a Fidesznek ön szerint? A Fidesznek nincsen médiája. A saját oldalától. Ön milyen gyakran egyeztet kormánypárti szerkesztőkkel, milyen gyakran járnak önhöz a Karmelitába ilyen heti egyeztetésekre? Előfordulnak sajtóháttérbeszélgetések. Van, ahova egyébként másokat is meghívok, mint például most a digitális állampolgárságról szóló törvénynél. Igen, önöket nem, mert önök semmiről nem írnak jót, úgyhogy önöket felesleges meghívni, de jó néhány olyan baloldali médium volt, akiket meghívtam, de például a nemzeti konzultációról szóló háttérbeszélgetéshez úgy ítéltem meg, hogy inkább olyanokat hívok, akik hajlamosak jót is írni a nemzeti konzultációra, nem csak rosszat. Ön szokott hetente eligazítást tartani a Fidesz média portfóliójába tartozó, a Kesmához tartozó lapok szerkesztőjének? Az, hogy én mikor kivel találkozom, az az én dolgom. Ugye arról beszél, hogy itt pluralizmus van, és hogy milyen virágzik a sajtó, de hogy azt normálisnak tartja, hogy mondjuk akár ön, aki az egyik legfontosabb politikus Magyarországon, legnagyobb befolyással rendelkezik, kormánytól független médiumnak. Emlékszik, hogy mikor adott utoljára interjút? Én azt tudom önnek mondani, hogy az én feladatom az az, hogy a miniszterelnök munkáját szervezzem a miniszterelnöki kabinetiroda vezetőjeként. És azt gondolom, éppen ezért a miniszterelnök nyilvánosságát kell elősegítenem. Az történik. Azt, hogy önnek 2 évente egyszer lehet feltenni 3 kérdést a parlament folyosóan, ez ön szerint normális? Az én munkám az ebből a szempontból a miniszterelnöki kabinetiroda irányításával, a miniszterelnök mögötti szervezeti struktúrának a szervezése és az irányítása. Ha ezt vállaltam, akkor ezzel értelemszerűen az is együtt jár, hogy sokkal kevesebbet szereplek a nyilvánosságban. Az nem közérdek, hogy önt lehessen kérdezni? Frakcióvezetőként annyiszor kérdezhettek, ahányszor akartak. Nem szeretnék hosszabban is kérdezni, önt adna egy interjút a Telexnek? Nem most, de hogy a közeljövőben? Nem szeretnék. Miért nem? Azért, mert azt gondolom, hogy a Telex egy olyan orgánum, amelyik egyébként nyíltan és vállaltan kormányellenes, és az a célja, hogy a baloldalt segítse hatalomra magyar. Kritikus a kormánnyal szemben. Nem. Az nem ugyanaz. Én azt gondolom, hogy ez nem így van. Önök a baloldalt szeretnék hatalomra juttatni Magyarországon. És probléma, hogy van Telex ön szerint?